Sziasztok, én Szynx vagyok, és ma egy modpacket szeretnék bemutatni nektek, vagyis hát nem bemutatni, hanem letöltés, illetve telepítés tutoriált nyújtani számotokra. Ez a mod pedig a Void Read, ugye letöltési link is van természetesen, ugye voidread.com, de természetesen megtaláljátok a leírásban. Nos, fölmentek erre a weboldalra, és itt legörgettek, és itt van a kliens letöltés, illetve szerver letöltés, illetve angol tutorial. Szóval itt van a Voids Launcher, ez a Windows-os felhasználók számára jó. Alatta van a Mac-es felhasználók, illetve a Linux-os felhasználók számára egy link, ez ugye zip. Utána van itt a szerver letöltés, és a többi pedig az angol tutoriálhoz vonatkozik. Nos, nekem Windows-on van, hogy ezt töltöttem le, ha letöltöttétek, ugye bezárjátok a böngészőt, nekem már nem van, és kim van itt ugye az asztalon, mármint ha oda töltöttétek le. Nos, itt dupla klikkel megnyitjuk, futtatás, ebben nincs semmi új még jelenleg, és itt van ugye, hogy engedélyezi, hogy ismerten gyártott, itt igenre rámegyünk természetesen, és itt van ugye Welcome, Void Launcher, Next. Ez ugye kettő telepítési dologból fog állni, kettő telepítési mappából, ugye van az alap, ami minden Minecraft, na ez mi? Ez jó, van, most nem kell nekünk. Szóval van ugye az alaptelepítési Minecraft, ahol a Minecraftok szoktak menni, ez ugye a 101. laptopában van, illetve lesz ennek még egy külön fő könyvtára, ugye az egyik partícióra, nekünk most a cél lesz, szóval Next. Itt ugye mi legyen a neve a start menüben, Void Launcher tökéletes, csináljon egy ikont az asztalon, csináljon Next. Install. Hát nem lesz valami hosszú telepítés, ugye ennyi is volt körülbelül, és futtassa nekünk a Void Launcher-t, igen, futtassa, finish. Nos, amit még itt még betölt, addig el szeretném mondani, vagyis hát jó lenne, ha elmondanám. Addig gyorsan még mielőtt mondanám, töröljük ki az installátort, mert az nem fog kelleni nekünk. Na, kitöröltük az installátort, szóval amíg bejön, addig elmondom, hogy ez 1.4.7-es ez a maga modpack, ugyanis van benne egy mód, név szerint valami, nem tudom egészen pontosan nevét, de azt biztos vagyok benne, hogy RPG mód. Teljes nevét nem tudom, de az a mód még nincsen ki 1.5-re, és ezért 1.4.7-es a mód, de elhihetitek, hogy nagyon isten király ez a mód. Én is játszottam vele, hát nem vagyok profi benne, ugyanis tegnap kezdtem el, de nagyon-nagyon jó játék, szóval érdemes kipróbálni. Nos, itt van nekünk egy konzol, ami kijön, ez nem szerver, nem kell megijedni, ez betölti a fájlokat, és miután beléptünk magába a játékba, utána nyugodtan be lehet zárni. Nos, kiadott egy ilyen Void Launcher-szerű honlapot, ugyanaz, mint a honlap nagyjából, csak ez ugye ilyen hát ilyen asztalos számítógépes dolog, és azt ki kell jelenteni, hogy ehhez 100%-ba kell internet, tehát úgy nem lehet, hogy pendrive-ra ráteszed a módot, és akkor átnézed haverognak, akinek nincs nete, vagy valami ilyesmi, szóval ez muszáj net. Nos, hogy is lehet indítani, ugye rámegyünk font itt a modpackre, itt van egy options, hogy indítsa, meg mit tudom én, force update, itt a modpackre rámegyünk, itt vannak a modok, és itt van, hogy mi modpacket szeretnénk választani, ugye csak ez van benne, és ide beírunk egy nevet, ugye itt nem kell regisztrálni sehol, vagyis hát kéne, de hát akkor meg kell venni ugye magát a modpacket, de ha nem szeretnénk megvenni, akkor offline játszunk, de természetesen a nevünk még ugyanaz lesz, tehát beírunk egy nevet, mondjuk jelen esetben, az én nevem Sphinx, így, ugye password az nem kell, mert nem vagyunk felhasználók, ugye, és beírjuk, hogy és rányomunk arra, hogy load modpack. Itt egy kis időnk lesz, ugye most alul lassú netemmel, még 2-3 napig körülbelül ilyen lassú lesz, szóval addig itt megvárjuk, amíg ez töltöget, itt letölti a fájlokat, ugye ilyen letölti magát a zip fájlt, és kibontja, és bele is teszi abba a mappába, szóval itt automatikus telepítést hajt végre, tehát megkönnyíti a dolgunkat, hogy ne nekünk kell modolni, hanem magádnak megcsinálja. Nos, igen, ez itt töltöget, addig nem is tudom mivel húzzam az időt, max annyival, hogy erről nem hiszem, hogy lesz gameplay, mert erről már van magyar gameplay, és hát nem akarok kopizni, mármint nem lenne kopi, mert mindenki azzal játszik, amivel akar nyilvánvalóan, de sok, hát szépen fogalmazva, idióta embernek, hagyjuk, mindegy. Na, igen.
Itt ugye töltögeti még a fájlocskánkat, addig itt megnézzük meg, hogy milyen módok vannak. Ugye van benne a backpage mód, és még itt van még egy nagyon-nagyon sok minden, a Rise Minimaptól kezdve a Smart Moving módig minden található benne. Szóval ez egy nagyon király modpack, de még amit ki szeretnék fejteni itt a modpackkel kapcsolatban az az, hogy nekem kicsit bántja itt a szememet, hogy nem olvashattam itt az Optifine módot a modok között. Azt külön meg lehet oldani, hogy azt külön felinstalálod, azt én is csináltam már, mert nekem fönn volt ez a mód, csak letöröltem természetesen a videó kedvéért, hogy bemutassam a telepítését, szóval Optifine módot is lehet hozzá telepíteni természetesen, csak azt manuálisan, tehát úgy, ahogy telepítenéd mondjuk egy sima Minecraftbe, hogy itt futtatásba beírod, hogy százalékjel labdázat százalékjel, roaming, bemész a mappába, és akkor ugye a bint társítod virrarral, oda pedig beilleszted magát csak simán az Optifine-t, az 1.4.7-es, tehát 1.5-öset ne tegyetek bele, mert szét fogja keresni az egész modpacket. Tehát 1.4.7-eset beletesztek, és működik. Tehát nem hiszem, hogy modloader kell hozzá, legalábbis szerintem attól ki fog fagyni, amíg modloadert is leszel alá. Szóval csak így magát szűzen tegyétek bele az Optifine módot, az 1.4.7-eset, és akkor működni fog. Teszteltem, tehát ez valószínű működni fog, legalábbis ebben az időpontban 2013. 4.25-én, amikor rögzítettem a videót, illetve az előző nap is működött benne az Optifine. Igen, jelen esetben még ezzel is lehet ingyen játszani, mint amikor csináltam azt a Techit videót, akkor arra is lehetett ingyen regisztrálni, most már fizetős, most már én se tudok föllépni abba, csak az új videóban, amit csináltam, de sokan jól örülnék nekem, megnéznék, mert még mindig odaírnak a régihez kommentet, hogy nem megy, pedig már csináltam egy új videót róla, de mindegy, most a Techitet anyagoljuk, mert már nagyon rühellem. Mármint nem magát a modpacket, hanem a videóval járó gondokat, és egy kicsit azon is gondolkoztam, lehet ezt se kéne megcsinálni, mert csak a gondok lennének vele, de azt szeretném, hogy boldogok lennétek, és tudnátok ezzel a játékmóddal packkel játszani. Szóval, igen. Hát gyanítom, hogy nem sokára végez, szerintem addig vágok egyet, mert ne kelljen 20 perceket várni itt a készenlétre, szóval majd jövök, ha betöltött. Na, elérkeztünk oda, hogy kidobta nekünk ezt a login error dolgot, ugye, hogy mindjárt mondom, tehát enable-től login, tehát nincsen fiókunk, itt ugye le lehet okézni, hogy azt nem ajánlatos, menjünk a play offline-ra, így tudunk offline játszani, de természetesen a saját nevünkkel. Igen, ahogy bejön majd nekünk ez a Minecraft ablak, ugye itt most is köszön minket a Java, és lehet, hogy egy pár dolgot, ami kellett ez a modpackhez. Utána ezt be is zárhatjuk itt ezt a konzolt, ugye a voice rate, bezárhatjuk a konzolt, illetve más nem, mert ugye azt automatikusan bezárta, szóval ez itt nem sokára be fog nekünk jönni. Itt van a Mojang logó, és valószínű most a játékban nem biztos, hogy bele fogok menni, mert nekem iszonyatos kevés FPS-en van ebbe a játékban, főleg most így ilyen beállításokon, hogy nincs benne az Optifine mod, illetve a Fraps is most érdekesen van beállítva, szóval nem biztos, hogy belemegyek max egy ilyen pár másodperc erejéig, hogy lássátok, hogy tényleg nem vágtam egyet, és átneveztem a Minecraftot, és mondjuk a sima Minecraftba vagyok benne. De mondjuk azt alaplátnátok, amikor belépek a menübe, hogy ez tényleg a voice rate. Na, itt van be is jött ugye 1.4.7, ugye Minecraft Forge 31 mod load, itt van a mods, tehát itt vannak a modok, ugye az összes mód, ami található ebben a modpackben benne van. Ugye nekem már vannak benne módok, ugye az update, 100%-ra update-ben nem töröltem ki, hogy meglegyenek még ezek, illetve van itt egy szerver, de azt nem mutatom meg. Illetve a szervereket nem is tudom, hogy vannak hozzá, én a haverommal tolom. És nagyon jól el vagyunk, tehát iszonyat jó ez a modpack. Nem tudom, lehet ezért sokan lehordanak, de szerintem személy szerint ugye, szerintem jobb lett, na most hogy tisztán kimondjam, szerintem jobb lett, mint a Techit, de kinek mi az ízlése, valaki az ilyen elektronikai dolgokat szereti mondjuk a Minecraftban, ő ugye Techit van, mondjuk én is szeretem a Techitet, de nekem ez a voice rate, ez nagyon elnyerte az ízlésemet, valaki a jogboxot szereti, szóval ízlések és pofonok. Na, ha minden igaz, mindjárt betölti, még 31 mód load, 31 mód aktív,
Ugye, hogyha beteszitek az Optifine módot, akkor ugye 32 mód lesz benne, de 31 módot fog kiírni, de alatta oda fogja írni, hogy Optifine, mit tudom én, HD, Ultra C, 1.4.7. Na, itt is vagyunk. Ugye az FPS az tovább sem változott, mint mondtam, ritka kevés lesz, mert én úgy szoktam videózni Minecraft, hogy előtte állogatok egy kicsit a grafikán, és hát nem is a grafikán, magán a Frapsen, illetve a gép szerkezetén. És hát most ezt nem tettem meg. Na, nyomjunk egy E betűt és O betűt, amit most lehet nem tudok. Tegyük be nagy képernyőbe. Lehet ez most a, nem is tudom mi miatt van, mindegy, a game módot levesszük. Itt 1.4.7-ben azt hiszem ki kell írni game mód 0. Szerintem a GM még nem működik. Na, itt is van ugye maga a mód, itt lehet látni, hogy nem hazudtam, tényleg ez a maga a mód, itt van a kezemben ilyen egzotikus fegyver, na és itt van ugye maga a kiegészítő cucc, tehát itt lehet látni, hogy ez tényleg maga a mód, hogy nem hazudtam, mert már állítottak meg olyannal is, hogy a tekit, az nem tekit volt, hanem sima Minecraft, jó, okos hülye gyerek. Itt van maga a modpack, ugye az összes kiegészítőjével, amit maga ez a csodálatos modpack tartalmaz, és ugye recepteket is lehet beállítani, amíg azt gyorsan megmutatom, ugye itt, hanem elbetűt megnyomjátok, és az options, és itt a cheat módnál, vagy recept mód, rámentek, hogy Dawn, és akkor amire rákattintotok, mármint amire lehet receptet nézni, arra rámentek, mit tudom én, az üvegle. Igen, és akkor itt van egy üvegblokk, illetve egy ilyen marsin kell hozzá, hogy ilyet tud csinálni. Na hát köszönöm a figyelmet, akkor ennyi lett volna a Void telepítéssel, letöltéssel, használjátok egészséggel, játszatok vele. Sziasztok!